bocsánat. Mindenki fogja a magáét. Elkésett! Menjen már innen! Álljon már! Taxi! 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 További magyar hangok. Krajt Edith, Orosz Helga, Kaló Flórián, Harsányi Gábor, Benedek Miklós, Tábori Nóra, Kránic Lajos, Andresz Kati, Harkányi Endre, Andai Györgyi, Buss Gyula, Dengyel Iván, Kocsis Marian, Juhász Jászin, Vitai András. Még ez sem egy simán. Jaj! Gyerünk, gyerünk! Adja ide a kulcsait! Adja már! Nem hallotta? Adja ide! Zenéjét szerezte Mervyn Hamlish. Félreértik a helyzetet. Én nincsen vagyok, illetve nem akartam gurulni. Ez nem szektánc. Aktatással egy-egy... Fényképezte Peter Stein. Köszönöm, Tomás vagyok. Oly, bocsánat. Szabad, utat. Bocsánat. Bocsánat. Olyjaj, bocsásson meg, ne haragudj. Szabad. Utat, szabad lett. Nézd ide! Csodálatos! Ez az, engedd el magad! Eldobta a kutyám! Írta és rendezte Leonard Stern. Ezután ne ígérd meg soha, hogy várni fogsz. Jössz. Sajnálom, Lou, bekrepált a kocsim. Én is bekrepálok. Itt vannak nálam a kották, nem kell itt ülnod, minden jól fog menni. Azt mondod jól, életem legfontosabb meghallgatásáról késtem el. Izzatok, nem kapok levegőt. Szerencsé, hogy nem fúvós hangszerrel játszol, úgy fújhatnád. Így győzni fog. Nem úgy érzem. Ne félj, bravóznak. Igazán? Rajonganak érted. Úgy érzed? Meggyőződésem. Hát akkor... gyerünk. Nyitom az ajtót. Ezt az ajtót semmilyen körülmények között ne nyissa ki. Lesz még meghallgatás. Tudom, de nélkülem döntöttem. Csilla, én szeretlek, de ez egy tévedés volt. Jobb gazdát érdemelsz, eladom a csellót. Nem adhatod el Csillát, kell a komponáláshoz. Szomjas vagyok, innom kell. Bernice, Lou, nem kellene. Vége a féláru ivásnak, teljes árak vannak. Tudtam, hogy az italt is irigyled. Lou, a potyaóra elmúlt. Majd holnap olcsóbb lesz. Hidd már el. Rendben? Miért nem vigyáz? Jaj, potyaóra van, mondd meg neki, ez egy boldog óra. Ne tegyen boldogtalanná. Jaj. A boldog órának vége? Holnaptól jobb lesz. Hozzám költözöl. Együtt fogunk dolgozni. Te zenét komponálsz, én írom a regényemet. Maradj az üdvözlőkártyánál. Az üdvözlőkártya nem a csúcspontja az életemnek. Ne törj le. Az jó pénzforrás. Szentimentális. Romantikus. A verseiktől mindenki könnyezik. Remekül csinálod a blödlit, ne add fel.
Már megtörtént. Ma reggel kirúgtak az újságtól. Rimben írták meg? Sajnálom. Hogy történt? Nem tetszett a vidám részvétkártyám. Részvétkártya a vidám szöveggel? Igen. Azt mondták, hogy a nyakukon marad. Nem akarom elhinni. Így mondták, pedig haláleset esetén éppen ez kell. Óriási röhögés, igaz? Igaz. 3 zárad van? Igen, 2 mindig bezárok, 1 nyitva hagyok. Ez a csel. Garantáltan megzavarja a betörőt. Hogyan? Nem jön rá, hogy akkor csukja be, amikor azt hiszi, kinyitotta. És bevált? Teljes mértékben. Az 1001 mesterben olvastam róla. Vagy az egyik Playboyban. A kis kertész rovatban, igen. Csengd a telefonod. Ja, azt hittem a fülem. Mindjárt. Már bent vagyok. Mégsem. Semmi baj, csak rózsikát dugom felülre, zöldikét bedugom alul, így, egy tekerés és kész. Piroska pedig cselből érintetlen maradt. Na. Abba hagyták. Majd hívnak megint, így szokták. És te hogy jutottál be? Az ablakon át. Érdekes. Mindig becsukom. Jaj, de fáj a fejem. Hol találok aspirint? A gyógyszeres szekrényben. Lú! Nézd körül! Nem tudom, mennyit fizet a takarítónőnek, de nem érdemli meg. Nincs is takarítónő. Valaki betört ide. Azt hiszem, én már tudom, hogy ki az a valaki. Igen, és kicsoda? Na. Mozgás! Mozgás! Te is mozog! Gyerünk, menj már! Lódulj! Állj a falhoz! Szét a lábakat! Gyorsabban! Nézd el, ő még gyakorlatlan, csak úgy, mint én. Ti mit csináltok itt? Ő itt, akik én bele vagyok. Akkor miért az ablakon jöttél be? Zűrlölt az árakkal. Valahol hallottam egy szisztémáról, 2 becsukni, és van egy 3. zár, azt nyitva hagyni. Igen, olvastam az 1001 mesterben. Mégis az 1001-ben volt. Óriási. Hogy hívják? Wendell Dickens. Bizonyítsa be. Munkanélküli, kirúgták és aznap be is törtek magához. Szörnyű, szegény fickó. Hülye helyzet. És maga kicsoda? Baldassari, magánnyomozó. Azt az ürgét követtem, aki betört ide. Magas, 90 kiló, sepphely a bal arcán. Láttál? Nem. De miért akarna ide betörni bárki is? Megmondaná? Azért, mert kereste azt. Azt? Igen, nem tudják megmondani, hogy az mi? Ha elkapnák magukat és megkínoznák, akkor se tudnák. Várjunk. Miért kínoznának meg? Ha nem tudják, nagyobb biztonságban vannak. Bocsánat, mennem kell. Várjon már egy percet, ne szaladjon. Ja, és Dickens, ne izguljon sokat, mindent megteszek, hogy életben maradjon. Rendes tőle. Ígérem, most szeretni fogok mindenkit én. Ígérem, most szeretni fogok mindenkit én. Ígérem, most szeretni fogok mindenkit én. Ígérem, most szeretni fogok mindenkit. Jó reggel! Jó reggel! Mi történt? Hogy vagy? Rávattyúl. És az az érzésem, hogy lesz közben még ma rosszabb is. Élum, ide költözöl hozzám még ma, és nem fogadok el ellenvetést, oké? Ne feledd, hogy egy jó tett sem marad megbüntetlen. Azt kívánom, bárcsak módonban lenne megköszönni. A kávé hamarosan kész. Halihó. Ígérem, ma szeretni fogok mindenkit én. Ígérem. Igen, halló. Tudnál tartani egy pillanatra? Várj.
Valaki csenget. Tartsa egy kicsit, köszönöm. Luke, ki tud megnyitni az ajtót? Nyisd már ki az ajtót! Halló? Jaj, hogy van ez? Ne fizess elő több újságra, oké? Igen, Wendell Dickens beszél. Igen, valóban. Igen, mi, megismételné? Jaj, mit csináltam? Mondja, viccel? Mindjárt kész vagyok. Így most, na, lehet, tessék. Igen. Ja, na, mit csinál? Hé, ki az? Mi az? Hé, ki az? Nem fogod elhinni, mi történt. A füledbe tetted a szájzuhanyt. Igen, dehogy. Egy Krausz nevű ügyvéd telefonált. Azt mondta, sürgősen menjek oda valami örökség miatt. Örökség? Tehát örököltél? Mit? Azt nem mondta, csak annyit, hogy keres már egy hónapja. Egy hónapja, Lou, akkor valami nagy dolog lehet, nem gondolod? Nem biztos. Nem mindig jó, ha megtalálnak. Kicsengetett? Valami hülye is lefényképezett. Hello, Wendell Dickens. Beszélhetek Mr. Krausszal? Már várja, tessék, fáradjon be. Mr. Krausz? Foglaljon helyet. Mr. Dickens, mielőtt az örökségre térnék, kikérdezem, hogy meggyőződjem, ön-e a keresett fél? Az ön szülei Warren és Wilma Dickens, de szerepel, mint Wendell Epstein is. Igen. És mint Wendell Devereaux? És mint Wendell Maserati? Igen. Minek ennyi álnév? Ezek nem álnevek, árva vagyok. Ezek a nevelőszüleim voltak. Mind visszaküldte? Nem. Az első szüleim, Mr. és Mrs. Epstein, remek emberek, összeszólalkoztak. A vége lövöldözés lett. Mrs. Epstein úgy gondolta, hogy megtart, de a bíró szerint sosem lesz jó anya egy gyilkosból. Aztán Devereauxék megfulladtak. Netán a tengerbe vesztek? Nem, beautóztak egy vízgyűjtőmedencébe. Maseratiékat pedig elgázolta egy Maserati, a sors iróniája. Aztán lett Wendell Witherspoon. Witherspoon misszionális volt, a felesége is finom ember. A dzsungelbe mentünk Afrikába. Megették. Azután lett önből Wendell Key. Nem. Sosem voltam Wendell Key. Mr. Key örökbe akart fogadni, de kiderült, hogy homokos. Akkor ez még tilos volt. Köszönöm. Csak biztosnak kellett lennem, hogy ön Wendell Dickens, Epstein, Devereaux, Maserati, Witherspoon és Key, akit keresek. Key nem vagyok. Inkább legyen. Ugyanis biztos, hogy óriási hatással volt Mr. Keyre, mert az egész örökségét magára hagyta. Meghalt. Ennek be kell következnie, hogy legyen örökség. Mi történt? Autóval esett. Camarillo, Kalifornia, Los Angeles-től északra. Autóval lehajtott a szikláról. Hogyan? A rendőrség szerint ittas állapotban vezetett. Nem tudom elhinni. Biztos? Semmi kétség. Tessék, itt az öröksége. Szegény asztal. Ki sem nyitja? De. Mi az? Egy rejtvény. Rejtvény? Igen. Imádtuk a rejtvényeket. Minden rejtvény önmagában egyszerű, mégis komplex és izgalmas. Órákat töltöttünk velük. Annyira szerette a sejtvényeit. Így szoktam mondani a rejtvényeket. Sejtvények, mert sejteni kell bennük a fényeket. Bocsánat, ez az ő utolsó sejtvénye. Megértem. Nekem ez kincs van. Abban biztos vagyok.
Na, hogy volt? Jól. Ki halt meg? Igen. Mi igen? Ki halt meg? Feladom, ki halt meg? Csenyuki halt meg. Ja, Csenyuki, az utolsó apád. Jaj, de sajnálom, Bendül. És mit hagyott rád? Ránk? Na jó, ránk. Egy rejtvény. Egy rejtvényt? Igen. És ki kell találni? Igen? Biztosan jó. Ó, marha jó. Figyelj. Mi az? Mi az? Oda küldték, de ott nem járt soha. Visszaküldték, mert ott soha sem járt. Nem tudom, mi az. Én sem tudom. Kifogott rajtam. Ez az örökség. Sokat kell gondolkoznom rajta. Hidd el, megfejtem. Úgy látom, letörtént. Nem, de hogy nagyon klassz örökség. Végre van egy saját rejtvényünk. Sajnálom, Lou. Sokra számítottál, ugye? Nem, én nem számítottam többre, csak egy talp alatnyi nyugvóhelyre. Gyere, menjünk a parkon keresztül. Lóviból! Mr. Ocsenko, mondja, hogy van? Napra jobban. Indulok az ebédelni. Maguk hova mennek? Én hozzá, Mr. Ocsenko, ez a barátom, Wendell Dickens. Jó napot, Wendell. Jöjjenek, Bigvicek, elviszem maguk. Nem akarjuk zavarni. Zavarni! Amíg Ocsenko él, addig Wimpon ingyen utazik. Sose felejtem el, amit az a Bigvic nekem és a lányomnak tett. Mit tett? Nem vette el feleségül. Ezért lehetett már a lányom Mrs. Dr. Marion Hippelman. Gia Tolstoy. Jól választott a lánya. Hadd nézzem, hadd olvassam, akkor talán jobban. Oda küldték, de ott sohasem járt, visszaküldték, mert ott nem járt soha. Ki élt Párizsban? Hemingway, Apollinaire, és még sok francia. Csenyuki Párizsban élt, igaz? És ezt Kaliforniában adták fel. Tulajdonképpen sokfelé élt. Nemzetközi régiségkereskedő volt. Bocsánat, akadt egy kis probléma. Tolsztoy nem megy tovább. Benzinfüst. A buszokból nem jön egyéb, csak füst. Szörnyű ám. Tolsztoy nem kap levegőt, megmutatom. Nincs így. Segíthetünk valamiben? Tudod, Lou, Csenyu halála körül valami nyugtalanít. Engem is, hogy szegényen halt meg. Nem. Klaus mondott valamit, és nem volt értelme. Persze, hiszen ügyvéd. Oké, Bigvicek, szálljanak be. Lépjenek fel. Köszönöm a segítségüket. Gia Tolstoy! Mit mondott Krausz, aminek nem volt semmi értelme? Azt, hogy Csenyu egy szikláról lehajtott, és hogy ivott. Na és? Csenyu nem ivott soha. Igazi buddhista volt, nem tudott vezetni, és ezért halt meg. Természetes. Nem, glaukómája volt. Biztos ez? Igen, csak nem mondta senkinek, mert végtelenül hiú volt. Bocsássanak meg. Adódott egy kis probléma. Látom a hátsó lábáról, hogy Tolsztoy stresszben van. Talán meredekebb az út, mit gondoltam. Megtennék. Várj. Bocsásson meg, Ocsenko úr, innen már gyalog megyünk tovább. Ha itt a kocsi, miért? Ne fáradjon. Hát én igazán nem fáradtság. Nem fáradtság. Magának nem fáradtság. Nekünk sem. De úgy látom, Tolsztoy nem túl lelkes. Az üdvhadseregnek adhatnád. Hiszen ők adták. Van aspirined? Miért? Bevennél? Azt hiszem, mindjárt megfájdul a fejem, mert hogy a rejtvényt sehogy sem tudom megfejteni. Nézd meg a fürdőszobában. Ennyi nyavaja nem is létezik. Jól alszom tőlük. Szagolgatod őket? Nagyon jó ez a kép Sallyről. Nem kellett volna elválnod tőle. Köszönöm. Szereted még? Nem, már nem. Ha nem szereted, akkor miért van a volt feleséged képe a fürdőszobádban? Ha ószerért nyúlok, eszembe jut, hogy ne nősüljek meg. Marion, kies otthonba hozott az Isten.
Miért nem szerzel telefont? És el kellene tüntetned az átkozott lépcsőket. Az agresszivitás máshol büntetik. Holnap lesz telefon, ide költözött a barátom Mettől. Hi, Marion! Hi, Wendell. De elfáradtam. Kér vizet? Kérek. Sajnálom, jaj, Istenem, remélem nem tette tökre a ruháját. Bőrruhát nem lehet vízzel tönkretenni. Hozok másikat. Miért? Van még rajtam száraz hely? Lou, a trió munkát kapott. El se tudom hinni. A Glickman esküvőn 4-kor a Regency szalomban. Ma délután. Smokingot végy. Úgy lesz főnök. Marion, itt a Álljon víz! meg! Tegye le! Menjen onnan! Még! Köszönöm, Wendell! Mehetünk. Marion lesz. Nyisd ki, nincs üzlet. Azonnal fizessen ki a lakbért! Dimpol, menjen innen! Követelem a lakbért. 2 havit. A múlt havit és az havit. Mrs. Callahan, maga szexis baby. Most kaptam munkát, este megkapja részben. Az egészet akarom, különben mehet. És ne próbálja meglógni azzal a bőröndel. Figyelni fogom. Az életemet egy smokingban élem le. Zálogban tartaná a ruháidat? Ki kell találnunk valamit. Dimpol! Nem! Várjon! Álljanak meg! Jöjjenek vissza! Dimpol! Gyorsan, pisilni nem kell. Csak az a baj, hogy előbb 5 nadrágot kell levetnem. Jaj! Jaj! Halló? Dickens? Igen? Vannak információim, talán érdeklik. Csenjú, kiről van szó? Kivel beszélek? A nevem Szakarej. Én fényképeztem le reggel. Tudni akarja, kinek a megbízásából? Adjon $1000. $1000 mondott? Igen. Van más is a vonalban? Nincs. Nem tud átejteni. Figyeljen! A műtermem címe Price utca 125,5. Ha kíváncsi, mi történt Csenjukivel, jöjjön azonnal. A pénzt hozza. Honnan a csodából szerzünk most $1000? Ígérem, szeretni fogok mindenkit. Hé, jobb, ha indulunk, nem akarok elkésni. Marion mindig találok ott arra, hogy kicseréljen a halpapájúval. Oké, egyedül megyek akkor a fotolaborba. Nem. Együtt keveredtünk vele, barátok leszünk végig. Jó, Na. jó. Mr. Dickens? Igen. Mr. Gabor már várja. Más Dickens keres, én nem ismerek semmilyen Mr. Gabort. Ja, azt a Mr. Gabort, azt ismerem. Találkozunk, ha visszajössz. Ön is velünk jön. A csellójával. Még nem játszottam, parancsra. Elnézésüket kérem az udvariatlan eljárásért, ahogyan idehozottam önöket, de ragaszkodnom kellett a találkozáshoz. Nem találtam semmi érdekeset, Mr. Gabor. Mit keresnek? Még hogy mit keresünk, de jó pofa. Legyen szíves, nyissa ki a csellójának a tokját. Eliza, kérem. Megtenni, hogy megrázza a csellóját, kérem? Semmi.
Nincs más megoldás, tárgyalunk, Mr. Dickens. Hallgassunk most muzsikát, hogy oldjuk a feszültséget, eloszlassuk önökben az aggodalmat. Ahogy Maupassant mondta, a muzsika hatalom, segít, hogy behatoljunk önmagunkhoz. Attól tartok, hogy ezt Honoré de Balzac mondta. Joseph, kérem, játszol. Igen, Mr. Gabor. Eliza, kapcsolódjon be, ön is, játszunk hármasban. Én nem. Ők régen összeszokhattak, nem illenék közéjük, ugye, mert... Játszol? Persze, ahogy akarja Balfék. No, nem, én csak úgy értem, csak azért mondtam, hogy Balfék, mert nem vettem észre, hogy nincs balkeze, ugye, illetve, hogy a balkeze hiányzik. Megfelel mondjuk Beethoven? Én imádom a hapsit. Beethoven, Joseph. D-dur szerenád, opus 8. Ez igen, ez opus. Jó. Hát akkor árulj el, mennyit akar? Azért? Azért? Igen, de figyelmezzetem, barátom, hogy észszerű árat kell kérnie. Megveszi a rejtvényt? Milyen rejtvény? Nekem az kell. Mr. Gabor, talán hibázott a sofőrje, és nem a megfelelő embereket hozta ide. Micsoda? Nem akartam megbántani. Talán összetévesztettek, nem minket kerestek. Ilyesmi előfordul máskor is velünk. Sokszor. Nagyon gyakran tévesztenek össze velük. Kikkel? Azokkal, akiknél az van. Tudjuk, hogy maga Csenyuki örököse. Igen, de nem hagyta rám azt. Amit rám hagyott, az nem az. Elmehetünk? Mr. Dickens, ha ezt abba hagyja, vagyis nem mondogatja, hogy ártatlan, hajlandó vagyok nagyvonalú ajánlatot tenni. Adok magának mondjuk $250,000, $1 millió, Mr. Dickens. Ugyanezt ajánlottam Csenyukinek Párizsban. Szerintem ez az ajánlat végtelenül nagyvonalú. Meghiszem azt. Kérem, juttassa el erre a címre. Atlasz tapéta műhely. Maga tapétázó mester. Ez csak álcázás. William, álljon meg! Uraim, nem ajánlom, hogy a megállapodást ne tartsák meg. Ha nem lesznek szombat délben az irodámban, megkeressük magukat, és akkor végjük. Thackeray, fotólabor. Elég ijesztőnek látszik. Rendőr, gyere, menjünk haza! Az ajtó kinyílik. Biztosan vár minket. Nincs rajta zár. Az most hiányzik. Papírmasé bábuk. Jól vagy? Az abszem esete. Mr. Thackeray! És csak piros fény szűrődik ki az ajtó felett. A sötét kamra. Biztos ott van. Menj, nézd meg. Hogy én? Igen. Én addig megkeresem a villanykapcsolót. Jó, oké. Mi a baj? Thackeray meghalt.
Hadd nézzem meg. Ne, jobb elmondom én. Tudod, a padlón fekszik szegény ördög, kikészült. A koponyája szétzúzva, az agyvereje csepeg kifelé a padlóra, mind a két szemgolyóját kinyomták a földön nagy vértolcsa, a hasát felvágták, a belső részek belsőségesen ömlenek, plattyá. Azt hiszem, jobb, ha megnézem én is. Jó Isten, nem megmondtad, gyere velünk, ez szörnyűség. Mi van a kezében? Kit érdekel, pucoljunk! Egy fénykép. Egy régiségbolt van rajta, és ide van írva Vendelnek. Talán itt a megoldás. Lehet az másik vendül is. Nem, várj. Ne kerülj itt rá, legfeljebb 5 perce. Honnan tudod, Sherlock? Nézd ide! Az aláírása. Tintával és vérrel. Még most is nedves. Hívom a rendőrséget. Kérsz egy szalvétát? Lou, nyugodj már meg. Hogyan? Szabadon jár egy gyilkos. Kikészített egy fickót, lefényképezett téged, és persze ki van a képen én. A seppelyes téged keres, én leszek a hulla. Lou, a seppelyes nem fog megölni bennünket. Nálunk van az. Neki az kell, az véd meg minket. Az nálunk, ha nem is tudjuk, hogy micsoda. Lehet, hogy már megtaláltuk, csak nem tudunk róla. Te, nagyon érdekes, nézd, a hátán az van írva, hogy Los Angeles. Vajon mit jelent ez? Vendül, hagyd a detektívesdit, neked az üdvözlőkártya való. Nem olyan nagy a különbség. El is mondom, leülsz és gondolkozol, összejönnek a gondolatok, aztán kipattan, üdvözlet anyák napjára, vagy egy gyilkos. Érted? Örnitz, mondja, tud hozni tejszínt? Hadd gondoljam végig. Chen Yu-t Camarillo-ban ölték meg, az északra való Los Angeles-től, ugye? Felejtsük el, szálljunk ki. Nem nekünk való. Nem tudom elfelejteni, Chen Yu, mintha az apám lett volna. Nincs mese, segítenem kell, ha szüksége van rám. Miért volna, hiszen halott? Lou, én szerettem őt. Ó, Vendel, nagyon is megértem, de rossz században születtél. Ma már nincs nemes érzelem, ez veszélyes világ. A nemes szót törlik a szótárból. Tudom, hogy ez nem a te problémád. Ha ki akarsz maradni, semmi baj, oké? Te, hadd vegyem el a tejszint, mielőtt vajat köpülsz belőle, majd én öntök, jó? Kapsz másikat? Nem hiszem, hogy lesz ráidőm. Te jó Isten, 10 perc múlva az esküvő. Biztosan kész az autó, vagy elviszlek? Most nem kockáztathatok, ott kell lennem. Nézd, mennyire reszketek. Ma nem játszhatok már csak tremolót. Szervusz! Egy taxi! A Regency szalonhoz. Kösz, Jaime! Máskor is! Baldassari! Dickens! Los Angeles! Látogassa meg Chang bácsit! Mondja meg neki! Milyen bácsi? Chang! Szerencse!
Nincs vége még a fogadásnak, 3 órányi zenét fizettem ki. Ünnepi Englikman úr, ki kellett jönnöm. És ezt miért hozta? Mi mindig együtt megyünk ki. Oh, hello. Mr. Glickman? Nem, Glickman, megtartottam a lány nevemet. Nem tudtam. Különben magának csak Mira. Mira, itt férfiak vannak. Nagyon remélem, hogy úgy van. Imádom, ahogy játszik. Imádom, ahogy az ujjaival játszik a zeneszerszámán. Mira, mit csinál? Meggyőződöm, ketten vagyunk-e? Ketten? Miért? Ne feledje, most esküdött meg. Szeretet, tisztelet, megbecsülés örökre. Mit ért azon, hogy örökre? Nem 3 percet a ceremónia után. Jó, tiszta a levegő. Ketten vagyunk. Nincsen zár az ajtón. Így nem fog menni. Sokkal jobb lenne, ha felmennénk a mi lakosztályunkba. Hát akkor ott lesz a férje. Szereti a fiúkat is? Jaj, nem úgy értem, de hát nem emel kifogást. Nem, miért ne izguljon, csak menjen fel, és én megyek maga után. Oké, de csak 5 percem van. 5 perc? Nem elég. Na várjunk csak, akkor később, ma ilyen. Nem ez a nász éjszakája? Joe korán megy aludni. Melyik a szobája? A 3-as. Nem érti, hogy nagyon... Nem tehetem, nem is tudnám meg. Kérem, engedjen be! Téged tudná. Nem, mert szeretem a férjem, de maga túl helyesen. Nem vagyok az. Nem, tévedtem, nem kellett volna maga. Nagyon sürgős, kérem! Kényszerített rá. Az az ő. Egy vágott tartóalak, és a tört akarja. A tört. Tehát az tört. Wendell! Tessék! Mondanak kell valamit. Na, Ketel, az enyém tud várni. Tudom, hogy az micsoda. Na mi? Képzeld, egy tör. Tör, igen. Oda küldték, de ott soha sem járt. Visszaküldték, mert ott nem járt soha. Rossz válasz a rejtvényre. Mondd meg a vágott arcónak is. Ott volt? Fenyegette Mirát, azt mondta, ha nem szedik ki belőlem hol a tőr, akkor megöli. Lou, ha mindenki azt az átkozott tört keresi, a rejtvény talán azt mondja meg, hogy hová dugták a tört. Lehet. Te mit akartál mondani? Hogy Baldassarre a csomagtartóban van. Remélem nincs klaustrofóbiája. Halott. Ezért mondtad, hogy tud várni. Rendőrség? A gyilkossági csoportot keresem. Itt egy névtelen bejelentő. Jó, köszönöm. Egy gyilkosságot akarok bejelenteni. A hulla található az 54. és a 9. utca sarkán. De te jó. Semmi köze hozzá! Taxi! Csodás, mi ez a szép nap, nincs minden születésnap. Éve haver, egy kicsit sokat ittál. Ne légy ember, szörnyű ez a tartózkodó motor. Engedj fel, én engedlek az ülésre. Vigye az 54. és a 9. utca sarkára. Köszönjük! Bye-bye! Jó, úgy 3 vagy én napolva érkezünk Los Angelesbe. Nem kocsival. Felváltva vezetünk, mint az apró pénz. Van hely kettőnknek? Biztos? Jennifer, beveszek a végrendeletembe. Oké, persze, bye-bye. A Jennifer Hiltonban kapunk szállást, és minden. Jó. Kell pénz, majd megállunk a banknál. Bank? Én már sem tudom, mi az. Azt hiszem, Jaime szórakozott az övvel. Igen, de jobban működik, mint az előtt. Igen. Kész vagy? Igen. 1, 2, 3.
A kék autó vagy a busz? A kék autó vagy a busz. Mondtam, hogy ez egy félreértés. Menj oda, én kiszállok. Ugyan, de hogy lerázom. Jézusom, engem fogsz elrázni mindjárt. Leráztuk. Nem nyílik. Tolass vissza. Nem tudok, állnak mögöttem. Akkor menj előre. Ráakadtunk a lökhárítóra. Ráakadtunk? A sofőrben től kérdezd meg, tud-e valamit csinálni? Gyere már, ne totolják! Ó, nem! Nézd, ott rabolják a bankot! Kirabolja a bankot! Azt mondja, eltaláltam, mehetünk! Megint itt a kék autó! Ráakadtál a bankrabló kocsijára! Jaj! Miért nem dudálsz, vagy miért nem kormányozol, vagy miért nem csinálsz már valamit? Jaj! Ló, nem lesz semmi baj, ügyes a rablók sofőrje, érti a dolgát. Jaj, ez golyó volt, figyelj! Hé, Ló, nézd! Egy tévékamera! Szerepelünk a híradóban! Nagy lesz, idióták ragadtak a bankrablókra, világrekord! Én meghalok. Unalmas életem volt. Nem pereg le semmi előttem. Abba maradt a lövöldözés. Szent Isten, leszakadtunk! Jaj! Dadogos volt az útkövező? Nem akarom elhinni. Még mindig élünk. Igen. My friend, like a brother, finishing the sentences of one another, and no one knows me as well. We've been through hell and back. You're so optimistic, just like death and taxes, you're a grim statistic. We attend to the fact, opposites attract, 'cause we've got high energy. You bring out the best in me. You undo my inhibition. You're the key to my ignition. My energy is in infinite supply. Well, it's chemistry. When it's you plus me, we got horsepower growing by the hour. High energy. Trouble seems to follow us wherever we go when we're out of a jam. Look out! Calamity. Your faith needs restoring. You're a bloody optimist, but never boring. Just when others say die, we kick it in the eye. 'Cause we've got high energy. You bring out the beast in me. You're a fire that never ceases. You fill in the missing piece. My energy is in infinite.
organic supply. Well, it's chemistry when it's you plus me. We got high energy, singing like a tenor. High energy, high energy. Ez így nem megy. Már nem tudok tovább vezetni. Átveszed a volánt, oké? Szép vidék. Hogy van a hátad? Egész jól, csak akkor fáj, a levegőt veszek. Időben vagyunk, még Camarilloba is elmehetnénk beszélni a halottkémmel. Mit akarnánk tőle? Első kézből kellene megtudnunk, hogy Chen Yu részegen vezetette, és hogy ki azonosította a holttestet. Igazán? Igen, bárki volt is biztosan rokon a Chen Yu-nak. És segíthet nekünk. Igazán? Hát persze, a hullát bizonyára az egyik rokona azonosította. Én azonosítottam Epsteinéket, Maseratiékat, Devereauxékat és Witherspoon-ékat. Várj csak, Witherspoon-ék? Úgy tudom, hogy őket a karimálok zabálták meg. A gyűrűt azonosítottam. Csak ezt nem tudták felfalni. Jennifer! Jennifer Mary! Jenny! Hello? Egy mozdulat és meghalt. Jennifer! Lou? Csak nem. Szörnyen sajnálom. Zuhanyoztam, és hallottam, hogy valaki bejön a házba. Igazán semmi, nem történt semmi. Az ön helyében én is pontosan ezt tettem volna, mármint ha tudtam volna. Maga nagyon ügyes. Köszönöm. Karatéztam a főiskolán, intenzív tanfolyamon. Valóban intenzív. Jennifer, vigyázz az ajtóra, sose hagyd nyitva. Nem is hagyom. Biztos Sally hagyta nyitva, elment futni. Sally? Bocsásson meg, de mikor állhatok fel? Igaz is, bocsánat. Magának milyen volt? Isteni, mindjárt visszajövök. Akkor itt várom. Lou, fantasztikusan jó nő, és milyen erős, és milyen szép. És milyen gonosz. Jennifer, Sally itt lakik nálad? Igen. Sally, a volt feleséged? Aha. És Jennifer a volt barátnőm. Itt is vagyok. Miért nem mondtad, hogy Sally itt lakik? Mert akkor nem jössz ide, és ostobaság lett volna. Nekem más a véleményem. Nekem ez. Nincs igazad. Szerinted sosincs igazam. Telefonálhatok? Persze. Nyugodtan. Felhívom Camarillót, fizetem a beszélgetést. Ugyan már. Egyedül akar lenni, ott a konyha. Köszönöm szépen. Jenny, nem tudom, itt maradhatok-e. Nagyon hülye a helyzet. Nem, a helyzet nem hülye. De igen, az. Nézd, te is, hogy mondjam, hogy ne ugorj nekem. Benned és Szelliben még mindig erősek az érzelmek. Megőrül, érted? Dehogy is őrül. Ha nem hiszed, kérdezd meg őt. Te, nincs is halottkém Camarillóban, de beszéltem az orvossal, aki boncolta, és ha délben a Maxwell Centerben vagyunk, fogad minket. Mi az a Maxwell Center? Tébolda. Megkockáztatjuk, hogy oda megyünk. Miért az a Csillát? Sally nem zárja az ajtót. Nem ott álltunk meg? Te, az nem Sally? De igen, üsd el. Na, még egyszer.
Ugye tudod, hogy lassan kell kihúzni? Hm? Fáj valamit? Csak a fejem. Minden fájdalom elmúlik. Igen, csak ez nem. Jaj, mamám. Ne haragudj. Dr. Goodman? Itt vagyok. A karja. Majd oda megyek. De megzöldült maga is. Na hát? Dr. Goodman? Itt van Mr. Dickens és Mr. Wimpole. Köszönöm, hogy fogadott. Örömmel tettem, Mr. Wimpole. Én vagyok Wimpole, ő Dickens. Bocsánat. Kész vannak a metszetek? Igen, doktor úr, itt vannak. Doktor úr, én nagyon jól ismertem Mr. Keith, és nem tudom elhinni, hogy ittasan vezetett. Biztosan tudom, hogy... 8000-ékes véralkoholtartalom már hivatalosan is ittasságnak számít. Mr. Keith-nél ennél jóval magasabb értéket mértünk. Na nézzük meg a kartonját. Éppen ma akartam befejezni a jelentést Mr. Keithről. Garner nővér, formaldehidet. A jelentés ott van a szekrényben. Igen. Ez szerint Mr. Keithnek 97%-es véralkoholja volt. Erős ittasság. Ja, biztos abban, hogy ő vezette a kocsit? Igen, egyedül ült benne. Doktor úr, meg tudná mondani annak a rokonnak a nevét, aki... Törölje le a kezét, jöjjön. Doktor úr, meg tudná mondani annak a rokonnak a nevét, aki aláírta a halotti bizonyítványt? Igen, itt van. Nézzük, J vagy G. Chang. Chang? Lu, Chang. Chang? Szerint egy J vagy G? Szerintem J. Aha. Vagy G. Vagy R. D is lehet. R. Vagy R. A kézírás legalább olyan csúnya, mint az enyém. Nem betűzik ki Mr. Dickens. Én vagyok Dickens. Bocsánat. Doktor úr, bocsánat, hogy zavarom. Nincs meg önnek véletlenül Chang címe, vagy telefonszám? Miért nem akkor jutott az eszébe, amikor ott voltam a szekrénynél? Sajnálom. Megnézzük, hát ha. Köszönöm. Doktor úr, tudna... Jó! Ártalmatlan, de egy évig biztos nem esik teherbe. Megnyugodtál? Sem cím, sem telefonszám. A jelentésen nem kötelező feltüntetni. Köszönöm. Ja, nem tudja, mit csinált ki Camarillo-ban? Azt sem tudom, én mit csinálok Camarillo-ban. Doktor úr, úrud még megszökött. Mi? Hol volt? A szobájában? Nem, a próbateremben. Nem kell, bocsássanak meg. Hurudnék a legveszélyesebb pszichopata, aki valaha is megfordult az intézetben. Igazán jogosan használja a múlt időt. Végre. Tudjuk, hogy akit keresünk, Chang. Nem lesz sok a telefonkönyvben. Chang? Nem lehet több 3-4 ezernél. Miért vagy mindig ilyen pessimista? Most optimista voltam. Azt reméltem, hogy titkos a telefonja. Mint a kísértetet látnál. Nem, mintha látogatónk van. Örülök, hogy látlak. Na, menjünk gyorsan. Igen. Hova mentek? A csomagtartóhoz. A csomagtartóhoz, oda hátra megyünk. Hát menjünk. Itt vagyok. Zárva van a kulcs. Benn hagytam a kocsiban. Megyünk.
Nem kell ide kulcs. Ups. Na igen, hát minden meg is van, akkor mehetünk, ciao. Megyünk. Ki játszik a cselló? Hogy hívnak? Lúvimpol. Lúvimpol? Rögtön gondoltam. Hát nem is vesz meg, el vagyok. Igen. Emlékszel, a minneapolis-i szimfonikusok, akkor nem viseltem szakát. Elhurodnék. Ha-ha, hogy vagy öregem, hogy vagy a sorod? Bocsánat. Tudod, a Maxwell Centernek 40 tagú zenekara van, én pedig a karmester. Hát én bizony. Én. Fantasztikus. Viszlát el. Tulajdonképpen szívesebben játszanék New Yorkban a filharmonikusoknál. Te játszottál a New York-i filharmonikusoknál? Igen, Zubiméta nagyon kedvelt, együtt szólóztunk. Gondolom, erre igazán büszke vagy. Igen, de sajnos a Pulse kritikusai csúnyán lehúztak. Remélem írtál kemény választ. Na hát, erre nem is gondoltam. Megöltem őket. Ügyes voltál. Emiatt dugtak be ide, mi? Én mondom neked, hogy nincs igazság a földön. Tűnjünk el, mielőtt hárman leszünk. Szeretnék maradni és beszélni veled, de Lúnak ötre vissza kell érni a városba. Az nem sikeredik. Nem annyi az idő, az az óra nem jár. Várj! Ez a válasz! Csak válaszra én nem maradok. Nem, a válasz a rejtvényre. Mi az? Oda küldték, de ott sohasem járt. Visszaküldték, de ott nem járt soha. Tudom, az óra. Igen. Igen. Óra. Mi az? Oda küldték, de ott soha nem járt. Nem járt ott? Igen. Azt jelenti, nem működött. Visszaküldték, mert ott nem járt soha. Nem járt, vagyis nem működött. Nagyon érdekes. Van még ilyen? Most nincs, de ha lesz, elküldöm mindjárt, oké? Viszlát! Lou? Nem köszönöm. Megőrülök. Ezt a helyet ismerem, nemrég láttam. Majd leszedek én. Legalább 18 oldalnyi csáng van a telefonkönyvben. És vagy 500 csáng egy oldalon. Mennyi idő, amíg végigjárunk 9000 csángot? Szeli, hozd be a szerencsesüteményt. Biztos, hogy Báldeszári csángot mondod? Talán rosszul hallottad. Az utolsó szavai ezek voltak, Csang bácsi, szerencse... Szerencsesütemény. Várjunk csak. Szerencse. Mi van, ha a szerencse nem azt jelenti, amit gondoltunk, az örökséget? Jennifer, van telefonkönyved? Van. Lou, megyél egy sütni. Nem, köszönöm. Miért nem? Úgyse vagyok szerencsés. Próbáld meg. Na, megvan. Nyisd ki. Mi van rajta? Semmi, üres mindkét fele. Köszönöm szépen. Bingo! Chang szerencsesütemény. James Chang tulajdonos. Holnap első dolgom lesz felkeresni Changot. Igazán tetszik nekem, Sally. Tudtam, hogy így lesz. Emlékszem már. Tegnap mentem el az üzlet mellett 8300 vagy 8400-as tömb. A Melrose utcában vagy a Melrose téren. Ha akarod, elviheted holnap reggel. Nem szükséges. Nagyon jó lenne, köszönöm. Szívesen. Jó éjszakát. Na. Na. Ne írni. Maradj már ott. Na. Ja. Úgy. Ja. Na. Azt hiszem, a padlón alszom. Megcsinálom én. Nem probléma. Nekem is volt ilyen otthon. Csak be kell kattintani, és ott marad. Bingo! Megvan! Most jöttem rá, hogyan működik, Lou! Erre kell menni. Kösz. Lou, még egy temetési menetben is vidámabban beszélgetnek. Egyszerűen nincs kedvem beszélgetni.
Itt ne felejtsd a drága csilládat. Hogy lehetsz még mindig féltékeny egy csellóra? Mert vele együtt léptél meg. Nem, te mondtad, hogy tűnjek el, és vigyem a csellómat Nem is. kellett volna elmenned. Most már mindegy, már elmentem. Csillát, hagyd itt velem, majd megvárlak. Nem kockáztatom meg. Szeretném, ha barátok lennénk. Igazán jó. Szükséged lesz parkolópénzre. Kösz, van nálam pénz. Van. Nem, még sincs. Még sincs nálam. Szereted Lút, ugye? Igen, de nem mondd meg neki. Miért ne? Azért, mert Lou nagyon babonás. Tudja, hogy akit szerettem, hirtelen meghalt. Megszakítaná a barátságot. Mindenki hirtelen meghal, akit szeret? 4 garnitúra nevelőszülő, plusz az eredeti tikinszék, 3 ausztrál papagáj. Emlékszem már. Lou elmesélte. Te valami genetikai csoda vagy igazán. Ennyi különböző családi háttétjű. Hogy boldogulsz velük? Hogy alkalmazkodtál új kultúrákhoz, új vallásokhoz? Összeötvöztem őket. Én vagyok az egyetlen episzkopális haszid ateista, akit láttál. Jó pofa vagy. Veled jó beszélgetni. Veled is. Várj! Csang üzlete valahol itt van. Az a sarok. Jó napot! Segíthetek? Igen, keresem James Changot. Ne keresse tovább. Megtaláltam. Wendell Dickens vagyok. Chen Yuki barátja. Nem ismerek semmiféle Chen Yukit. Dr. Gutman szerint ön azonosította a holttestet. Nem ismerek semmiféle Dr. Gutmant. De Mr. Chang? Nem ismerek semmiféle Mr. Changot. De hisz maga az. Az ember önmagát sem ismeri igazán. Attól tartok, hogy nem érti. Még hogy én nem értem. Bocsásson meg, de most meg kell töltenem ezeket a szerencses üteményeket. Üzenet nélkül készítették. Némelyek sosem értik meg az üzenetet. Nagyon sajnálom. Azt hittem, az a Chang úr, akit keresek. Különben köszönöm. Várjon. Ne menjen el így. Vigyen magával egy szerencses süteményt. Ó, köszönöm, de nem akarom megbántani vele. Nem szeretem a szerencses sütemény tésztáját. Ez egész különleges. Vegyen egyet. Igen, lehet. Biztos finom, de nem szeretem a tésztáját. Vegyen egyet. Hát? Nem. Ne azt vegye. A legfelsőben biztosan jó üzenet van. Jó jóslat. Köszönöm szépen. Köszönöm. Jó napot. Remélem, felbontja, és nem analfabéta. Jöjjön a hátsó ajtóhoz 15 perc múlva. Sajnálom, hogy várakoztattam. Bocsásson meg, hogy bámulom, de ahogy elnézem, rémesen hasonlít a... Bátyámhoz ikrek voltunk. Ismerte? Láttam egyszer, nem volt jó színben. Tragikus veszteség. Csodás képességű fotós volt. Amíg az érzelmei össze nem omlottak, és nem került intézetbe, és ott elkezdték gyógyítani. Mérgekkel. Bocsásson meg. Nagy volt a sok. Mit parancsol? A bátyja dedikált egy fényképet a barátomnak. Nézd csak, Wendell Dickensnek hívják. Ismeri? Nem, attól tartok, nem ismerem. Nem. Na és ismeri Chen Yukit?
Őt igen, kedves barát és jó üzletfél volt. És mikor látta utoljára? A baleset előtti napon. Borzalmas. Itt volt és vett egy órát a vevőjének. Órát? Igen, egy állóórát. Olyat, mint az. Még itt van? Elvitték egy barátomhoz. Megtudhatám a barátja nevét és színét? Ez bizalmas információ. Mr. Zachary, Van Dickens a legjobb barátom, és nagy bajban van. Nem, sajnálom. De Chen Yuki fogadott fia volt. Jó, igen. Mennyire szerette azt a fiút. Itt van. Köszönöm. Milyen fantasztikus egy üzlet ez. Köszönöm szépen. Sok ócska használt holmi van itt. Igen. Mit tud a bátyám gyilkosáról? Nem túl sokat. Magas fickó, az arcán hosszú sepphely. Nem mondja, hisz ez Waldo. Sejtettem, hogy így lesz. Mondtam a bátyámnak, hogy vigyázzon. Waldo Heckman. Együtt volt a bátyámmal intézetben. Nem kellett volna kiengedni. Vajon miért tölte meg a bátyját? Kapott érte pénzt valakitől. Tudja, hogy kitől? Nem lehetett más, mint... A vágott arcú. Jól vagy? Szekerőt lelőtték. Rohanok. Hívom a rendőrséget! Kutyájának jó az ízlése, de ne az én fejem verje! Ne futáskodj! Álljon le róla! Perverz a halak! A kutyája perverzebb! Küldj el! Nem megy, maga tetszik neki! Az ízlése jó, de lemondok róla. Gyere, játszunk, na, de ne így. Ez biszexis ez a kutya, de nekem nem árt, kaptam injekciót. Egy évre szól. Jaj, jaj. A mondás szerint soha se hagyd ki a számításaidból az élő sárkányt, ha a közelében érsz. Nem teszem soha. Most egyedül vagyunk és beszélhetünk. Hogyan tudod megtalálni engem? A maga neve volt Baldessari utolsó szava. Igen, szegény Baldessari. Magánnyomozó volt. Én fogadtam föl, hogy derítse fel Chen Yuki halálát, és védje meg magát. Engem? Maga a szunktőr örököse. Az a tőr a világ legkeresettebb kincse. A szunktőr? Színaranyból készült. Egy 12. századi mester alkotta, Lin Tao. Van képen is róla. A szunktőr? Olyan mesterien formálták, ahogy mondják, hogy magára irányítsa a nő szerelmét, és a róka szemét. Meggyőződhet róla, felbecsülhetetlen értékű. Nem találom a képet. Milliókat ér? Hát akkor hol az a tőr? Akkor hogy jutott hozzá Chen Yu, és mit keresett Camarillo-ban? Nagyon jó kérdések. És a válaszok egészen biztosan az öcsém levelében vannak. Levelet írt? Igen. Itt van. Van Dickensnek. Ha elolvasom ezt a levelet, én leszek az egyetlen ember, aki mindent tud. Pontosan. És ahogy mondják, üljön meg a seggén. Jaj, ne. Jaj, ilyen kicsi lett a húr, ez csak hurka. Ló. Szóval igazán számítok neked. Látom, igazán megőrülsz, értem? Különben nem verted volna meg a vágott arcod a csillával. Igaz? Háj.
Egy fickó követ. Menjen már! Gyerünk! De gyönyörű vagy. Köszönöm. Fantasztikus a melled. Vendő, gyere ki a hordóból. Bocsánat, a fantasztikus mellett csak úgy mellesleg mondtam. Mondhattam volna, borzalmas, hogy a hajad borzas. Kisegítelek innen. Hogy találtál meg? Részegen. Követtem azt a fickót, aki téged követett. A levelet akarta. Milyen levelet? Amelyet Csang adott nekem. Hogy tudnálak könnyebben kiszedni? Mi lenne, ha palackoznánk? Üveges. Mondhatnád, hogy akkor furmit? Vagy pedig testes? És kaphatnál borra valót. De ne hagyd többet 50 centnél. Jó volna a könnyű bor. Mi volt a levélben? Nem tudom, nem olvastam el. Itt van nála? Igen, itt van. Teljes biztonságban. Itt van nála. Vendő, jól vagy. Igen, remekül vagyok. És itt a levél. Oh. Csenyó azt írja, reméli nem okozott túl sok bajt. Vendő,
Ja, de jó, hogy itt vagy. No, rossz híreim vannak. Ó, ülj le, ha ő azt mondja, rossz hír, az katasztrófa. Úgy van. Tönkretettem a levelet, amelyben Chen Yu megírta, hol találom a tőrt. Én tudom, hol van. Boros hordóban ültem eddig, és... te tudod, hol van? Hol? Margot Weltham 12.5. Marságul, már beszéltem vele a telefonon. Nála van Csenyú órája. És a tőr ott van benne. Gyere, menjünk. Hogyan jöttetek rá? Útközben elmondom, gyerünk. Majd jövünk. És a pénz nem változtat meg minket? Nagyon. Mrs. Weltham, Lou Wimpole vagyok. Nemrég beszéltünk telefonon. Ő Wendell Dickens, Chen Yu Ki barátja. Jaj, igen. Jöjjenek be. Sajnálom, valahányszor eszembe jut szegény Chen Yu Ki. Mindig sírva fakadok. Mrs. Weltham, itt van önnél az óránk? Ó, persze, az óra. Hiszen azért jöttek, ugye? A hátuk mögött áll. Szabad kinyitnom? Hát persze, hiszen a magáé. Nincs benne semmi. A tőr. A tőr. A tőr? Arany. Arany. Arany? És gyémántok. Gyémántok? Gazdagok lettünk. Gazdagok lettünk. Én mindig gazdag voltam. Gazdagok vagyok. Gazdag lettem, csendben, nem lesz gond már, az epercsem. Dobd ide a banánt, várja az elefánt. Állj már meg. Mit hülyéskedsz itt nekem? Aki felvérelte a vágott arcút, jobban akarja a tört, mint mi. Ki? Adja ide a tört, Mr. Dickens. Figyelmeztetem, az első gyanús mozdulatra lövök, és akkor vége. Nem hiszek önnek. Ha képes volna gyilkolni, megölte volna Chen Yut Párizsban, és magáé a tőr. 10 milliót adok a tőrért. 10 millió dollár. Nem az ő áldozata, Chen Yu Ki. Ki ölte meg? Krausz. Tudom, hogy Krausz volt. Ő az ügyvédünk. Hát nem ő tette. Krausznak nem volt oka, hogy megölje Chen Yukit. Ha Sidney Krauszról beszélnek, ő az én ügyvédem is, és a tiszteletdíja arcátlanul magas. Igaz. Így Chen Yuki élve sokkal többet ért neki, mint holtan. De miután Chen Yut megölték, úgy érzem, Krausz is beszállt a játékba a tőrért. Még egy ajánlat. 11 millió dollár. Azt hiszem, feltételezhetjük, hogy Krausz tudott a rejtvényről, és megtalálta a 2 hiányzó láncszemet is, a levelet és Changot, és Chang segédjét megvesztegette, hogy lopja el a levelet. Brilliáns a következtetés. Mr. Dickens, ha életben akar maradni, adja ide a tört. Ne legyen bolond. A tört. Mennyit ad érte? 11,5. 12 millió dollár. 12,5. 13. 13,5. 14. 14,5. 15 millió dollár. De hiszen ez óriási. De még mindig nem tudjuk, ki ölte meg szegény Chen Yukit. Dr. Gutman, ugye ő volt? Igen. Tudtam, hogy ő volt. Honnan tudta, hogy én voltam? Nem válaszolt. Honnan tudta, hogy én voltam? Honnan tudtam, hogy ő volt? Amikor először meglátott, úgy szólított Dickens. Miután helyre igazítottam, még mindig Dickensnek szólított. És okkal gondolhatta, hogy te vagy Dickens, nála volt a fénykép, melyet Paul Thackeray készített rólad. Kitűnő. És Thackeray bátyja egy intézetben kivel volt együtt? Waldo Hackmannel. Az a vágott képű. Úgy van. És kimondta, hogy Chen Yu halálának az oka baleset, a halott kém. És ki a halott kém?
Szívből gratulálok, Mr. Dickens. Most jól mondtam a nevét, ugye? Tegye szépen a tört a padlóra, és lépjenek hátra mindnyájan. Így? Megvan! Nagyon bátor volt, megmentette az életünket. Jaj, Istenem! Mindjárt meghalok! Randall! Nagy ég, megyek! Randall! Légy bátor, tarts ki! Megyek! Segíts! Gyere! Nem! Mi az, hogy nem? Lou! Hova mész? Lou! Megyek fel! Bocsánat, drága szövet! Bocsánat, életem elakadtam, jaj! Majd most. Itt a mi helyünk. Igazán. Elnézést. Bocsánat. Bocsánat. Gyertek. Bocsánat. Ja. Ki akar, mester? Nem tudom. Louis Wimpole. Louis Wimpole? Hogy kerül a filharmonikusok élére? Megvette őket.
You're the key to my ignition. My energy is in infinite supply. Well, it's chemistry. When it's you plus me, we got horsepower growing by the hour. High energy. Alter ego, trouble seems to follow us wherever we go when we're out of a jam. Look out! Calamity! Your faith needs restoring. You're a bloody optimist, but never boring. Just when others say die, we kick it into high. 'Cause we've got high energy. You bring out the beast in me. You're a pain that never ceases. You fill in the missing pieces. Woo! My energy is in infinite supply. Well, it's chemistry when it's you plus me. We got high energy, singing like a tenor. High energy. High